Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit, Lévai Dóra vagyok, az ELTE PPK Neveléstudományi Intézetében dolgozom egyetemi tanársegédként. Jelen előadás a tükrözött osztályterem, mint oktatási alternatíva az információs társadalomban címet viseli, és egyfajta folytatása lehet a múlt hét kedden Ollé János által bemutatott előadásnak. Ebben az előadásban részletesebben, kifejtőbben fogunk foglalkozni a tükrözött osztályterem lehetőségeivel, illetve konkrét megoldási javaslatokkal, tanácsokkal is találkozni fogunk a módszerhez kapcsolódóan. Engedjék meg, hogy a bemutatót bevezető gondolatokkal kezdjem, amely bevezető gondolatok egyrészt segítenek abban, hogy a múlt héten hallott és látott ismereteket összegezzük, felelevenítsük, illetve ismételjük, valamint az azóta megosztott források összegzése is lesz ez az első dia. A bevezető gondolatokat egy idézettel szeretném kezdeni, amely így hangzik. Segíts nekem, hogy egyedül dolgozhassak. Hogyha ez egy interaktív előadás lenne, akkor kíváncsi lennék arra, hogy mit gondolnak, kitől származik ez az idézet, azonban, mivel ilyen visszajelzést most nem kaphatok önöktől, felfedem, hogy Montessori nevéhez köthető. Amiért ezt az idézetet és Montessori nevét idehoztam, annak az az oka, hogy a tükrözött osztályteremmel foglalkozó kutatók, oktatásszakértők, illetve a gyakorlatban ezt a módszert használó pedagógusok egyöntetűen azt mondják, hogy például Montessorinál a tükrözött osztályterem lehetőségei közül már több részelem megtalálható, illetve természetesen a neveléstudományokban és a neveléstörténeti előzményekben, mind hazai, mind nemzetközi szinten részelemeiben megtalálhatóak azok az egységek, amelyekből a tükrözött osztályterem egy nagy egészé áll össze. Fontos azonban, hogy pont ez az együttállás jelenti azt, amitől ez a módszer egyedi lehet. Látni fogjuk, hogy ennek pontosan milyen elemei, milyen tevékenységei vannak. A tükrözött osztályterem, vagy rövidítve TO, egy tanulói bevonódást támogató és tanulói érdeklődésen alapuló módszert jelent. Fontos, hogy a folyamat során, a tevékenység keretében a tanulói passzivitás aktivitássá válhat, a tanulói csönd, a tanulói hallgatás egy aktív tevékenységé válik, és a tanuló a tevékenysége során önálló és megfelelő motiváció birtokában, megfelelő motiváltsággal érdeklődő résztvevőként vesz részt, jelenik meg a folyamatban. A tanulói kérdéseknek kifejezetten nagy jelentőséget tulajdoníthatunk a tükrözött osztályterem módszerében, hiszen a tanulói kérdésekre van idő, illetve a tanulói kérdéseknek van helye. Ez alatt azt érthetjük, hogy a tanulók, amikor egy új tananyag résszel találkoznak, akkor már előre tudják, pedagógussal előzetesen egyeztetve, hogy mikor lesz arra idő, hogy a saját kérdéseiket feltegyék, megfogalmazzák, és azokra választ kaphassanak. Ennek mindig van helye a tükrözött osztályterem keretén belül. A tükrözött osztályterem során az előadóteremből műhely válik. Itt látható a német elnevezése is ennek a teremnek. A hallgatóteremből, a hallgatóságból aktív, tevékenykedő résztvevő csoport válik ebben a tevékenységben, vagy ebben a keretben. A tanár a katedra mögül kikerül, a tanulók közé kerül, és esetenként mindenkit megkérdezhet egyenként is a haladás, illetve a feldolgozás mikéntjéről. A tanteremben lévő csönd megszűnhet, ez azt is jelenti, hogy már nem csak a tanárok a tudás kizárólagos hordozói vagy átadói, és ennek a tükrözött osztályterem keretében kifejezetten nagy jelentősége van. A tanár figyelme kiterjedhet, az előadó mindenkire figyelhet, és együtt gondolkodhatnak, a tanulók saját igényei szerint, saját tanulási útjai szerint is haladhatnak. A következő dián Bloom taxonómiájának kognitív szintjei láthatóak, amely több modellhez, több tartalomhoz kapcsolódóan biztos, hogy ismerős lehet már többek számára. Itt most kifejezetten a hagyományos osztályterem, illetve a tükrözött osztályteremben megvalósuló szintekről szeretnék beszélni. A hagyományos osztályteremben, hogyha a kognitív szintek piramisát nézzük, akkor látjuk, hogy az emlékezéstől, a megértésen, alkalmazáson, elemzésen és kiértékelésen át eljutunk a létrehozás szintjéig. Egy hagyományos osztálytermi szituációban és tanulási-tanítási folyamatban
Az első két szinthez köthető inkább, hogy a tanár bemutatja az új tananyagot a tanteremben, majd ezt követően a további szintekhez az köthető, hogy a tanulók felelősek azért, hogy a házi feladatot otthon megoldják. Ezzel szemben nézzük meg, hogy mi változik a tükrözött osztályterem esetében. Természetesen a piramis és annak szintjei ugyanígy épülnek egymásra, azonban megváltozik az első két szint, vagyis az emlékezés és megértés, hez kapcsolódó tevékenység, hiszen itt a tanár otthoni feldolgozásra adja az új tananyagot, és arról már a múlt héten hallottunk, hogy ezt általában videók formájában teszi. Az első két szintre épülő további 4 szint során a tanár és a tanulók együttes felelőssége, hogy ezeken a szinteken a tanteremben együtt dolgozzanak a tananyaggal, ahhoz kérdéseket fogalmazzanak meg, a kérdések alapján, illetve a feldolgozás alapján pedig valamiféle produktumot hozzanak létre és adjanak ki a kezükből a tananyaghoz kapcsolódóan. A következő dián látni fogjuk, hogy a tanár számára milyen új utak és lehetőségek jelennek meg egyrészt az információs társadalomban, másrészt pedig szűkebben és szorosabban értelmezve a tükrözött osztályteremhez kapcsolódóan. Első pontként itt érdemes kiemelni a MOOC-okat és a tükrözött osztálytermek lehetőségeit. A MOOC-ok azok a nagy tömeges nyílt kurzusokat jelentik, amelyekről biztos, hogy többen hallottak, akár a felsőoktatási műhely sorozat keretén belül, akár más forrásokból. Azért fontos itt kiemelni a MOOC-okat, mert ezek segítenek az információs társadalomban a tanulásban, illetve új lehetőséget nyitnak, új utakat jelentenek mind a tanár, mind a tanuló számára. A tükrözött osztályterem során fontos kiemelni, hogy biztosított a tanulók előzetes ismerete, tehát a tanulók, hallgatók már előzetes ismeretekkel érkeznek a tanterembe, de ez nem merül ki elsősorban a tankönyvben való előreolvasásban vagy előrehaladásban, hanem sokkal inkább videókban kell gondolkodnunk. A videó fontosságáról még amellett, hogy ez biztosítja a tanulók számára az új ismereteket, a tananyag bemutatása ezen keresztül valósul meg. Fontos, hogy ez nem csak előre készülést, előzetes felkészülést segít a diákok számára, hanem természetesen utólag is megtekinthető ismétlésképpen, vagy egy-egy szakasz kiemelésénél fontos szerepe lehet a videós rögzítésnek. Fontos, hogy a tanár nem helyettesíthető ebben a folyamatban, és természetesen nem is ez a cél, azonban másképp jelenik meg a szerepe, mint a hagyományos osztálytermi környezetben. Tükrözött osztályterem esetén a pedagógus, a tanár bizonyos ismereteket kiemel, részletez, szűri a tanulók felé áramló információkat, illetve a tapasztalata, tudása segítségével támogatja és eligazítja a tanulóit az információk között. Hogyha picit tovább gondoljuk ezt az eddig bemutatott tartalmat, akkor az alábbi kérdések fogalmazódhatnak meg a fejünkben. Vajon meg tudja tartani a tanár úgy a hagyományos szerepét, hogy közben a tanulókhoz is közelebb kerül? Vajon ki lehet-e szűrni az interneten is elérhető források lényegét a diákok számára? Lehet-e a tanár egy személyben kiinduló pont, illetve megjelenhet-e az egyéni tanulást támogató mentoráló szerepben is? Lehetséges-e úgy tanítani, hogy a tanulók a saját tanulási tevékenységükért is felelősek legyenek? Természetesen ezek mellett számos más kérdés is megfogalmazódhat. Azt gondolom, hogy a tükrözött osztályterem ezekre választ ad, és segíthet elindulni valamiféle úton. A tükrözött osztályterem lehetőségeivel folytatjuk a prezentációt, és elsősorban azt emelnénk ki, hogy tanárként, pedagógusként biztosan találkoztunk már azzal, hogy a motiválatlanság és fegyelmezetlenség milyen következményeket szül a tanteremben. A tükrözött osztályteremmel kapcsolatban többször olvashatjuk, hallhatjuk, hogy ez az úgynevezett lineáris hanyatlás visszafordítására való jó módszert jelenthet. Pedagógusként, tanárként biztosan azt is megtapasztaltuk, hogy a tanteremben töltött idő érték és értékes, vagy az lenne jó, hogyha ez minél értékesebb lenne.
és sok esetben esetleg fáradtak vagyunk átismételni azt, amit már sokszor elmondtunk a diákoknak, vagy a hiányzó kedvéért azt gondoljuk, hogy nem biztos, hogy az a leghatékonyabb, hogyha újra elkezdünk az anyaggal, adott tananyaggal foglalkozni. Érezhetjük azt, hogy az idő érték, és így is kevés van a tantermen belül. Hogyha ilyen dilemmáink vannak, akkor a tükrözött osztályterem biztos, hogy ezt a gondolatsort is segít más szempontból, más nézőpontból nézni. Hogyha a MOOC-okat, vagyis a tömeges nyílt oktatási kurzusokat vesszük ide egy kitérő gondolat erejéig, akkor érdemes azt megemlíteni, hogy ezek az Egyesült Államokban terjedtek el, onnan indultak, ott középiskolában, illetve felsőoktatási intézményekben is megjelentek, azonban az igazi változás az nem az egyetemeken indult el, hanem a középiskolákban, amikor is a tanulók megválaszthatták, hogy bemennek az oktatási intézménybe, vagy pedig otthonról tanulhatnak. A tükrözött osztályterem módszere annyira innovatív, amennyire egyszerű, vagy ezt mondhatnánk fordított sorrendben is. A tanulók az osztályterembe való belépés előtt már egy videón megismerkedhetnek egy adott témával, egy adott tananyagrésszel, és ez rengeteg szabadidőt teremt a tanteremben a feldolgozásra, illetve a pedagógussal és a tanulótársakkal való közös gondolkodásra. Ebben az úgymond teremtett szabadidőben megválaszolhatjuk a tanulóink kérdéseit, a felmerülő kételyeket, csoportmunkát szervezhetünk, illetve több olyan tevékenységet valósíthatunk meg, ami interaktívá teheti az órát, és ebben az interaktív tevékenységben, a tanulási folyamatban a tanulók maguk főszereplőkké válhatnak egy-egy történetben. A tükrözött osztályterem felcseréli a tanítási óra követésének helyszínét, illetve azt, hogy hol tanulnak és hol oldják meg a feladatokat a tanulók. Ezzel már foglalkoztunk, hogy hogyan változik a hagyományos osztálytermi elgondoláshoz képest ez a tükrözött osztályteremben. A tükrözött osztályterem szakaszaival folytatjuk, akkor itt ugyancsak ismétlésképpen szerepel egy összefoglaló arról, hogy hogyan is, milyen keretek között valósul meg ez a módszer. Az első nagyobb lépés az az, hogy videós órákat, videós tananyagokat otthon tekinthetnek meg a diákok, otthon hallgathatnak meg, majd ezt követően kiscsoportos feldolgozás keretében fontos, hogy a tanár által támogatva egyéni tanulási utak követésével és egyéni igények figyelembevételével valósulnak meg a következő szakaszok. Hogyha ezt részekre kellene bontani, ez már a múlt heti előadásban is elhangzott, de ismétlésképpen álljon itt, hogy nulladik szakasznak tekinthetjük a motiválást, motivációt, illetve a tanulói érdeklődés felkeltését. Első szakasznak azt, amikor a tükrözött osztályteremmel azon keresztül a tanár a diákok számára válogatott forrásokat biztosít. Ez lehet videó, lehet e-könyv, lehet bármilyen multimédiás elem, ezeket a tanulók otthon egyénileg megnézik, meghallgatják, befogadják, majd ezt követően a következő szakasz az már a tanteremben zajlik, amikor is a kapott videós tananyagra, tananyagrészre valamilyen műhely, valamilyen beszélgetés, vita épül, illetve lehetőség van arra, hogy a pedagógussal a tanulók közösen vitassanak meg egy-egy témakört, vagy egy-egy témakör részletet. Ezt követi az úgynevezett produktív szakasz, amikor az adott tananyaghoz, az adott tartalomhoz kapcsolódóan valamilyen produktum előállítása, létrehozása a tanulók feladata. Hogyha ezt egy konkrét példán keresztül szeretnénk megnézni, akkor a versírást hoztam ide példaként önöknek. Nézzük meg, hogy ez hagyományos osztálytermi környezetben hogyan valósul meg. Hogyha hagyományos osztályteremben vagyunk, akkor bevezetésképpen megbeszéljük a vers fogalmát, az adott tanteremben, osztályteremben, illetve a vers műfajának kialakulásáról is szólunk néhány szót. Ezt követően példaként megnézünk és elemzünk egy-két verset, majd otthoni feladatnak kiadjuk a tanulók számára, hogy egy adott szerkezetű verset írjanak meg, majd amikor visszatérnek az osztályterembe, akkor valamilyen időtartam elmúltával az elsajátított ismereteket kérjük tőlük számon.
Ebben az esetben az otthoni versírás során több esetben rájönnek a tanulók, hogy ez a tevékenység nem is olyan egyszerű, mint akkor tűnt, amikor a tanár azt a tanteremben elmagyarázta. Ennél fogva a feladatban könnyen elfáradhatnak, vagy kedvüket és motiváltságukat is veszíthetik. Hogyha a tükrözött osztályterem módszerével valósítjuk meg ugyanezt a feladatot, akkor annak első lépése, hogy a tanulók otthon megnéznek egy videót, amely a versírás alapjaiba vezeti be őket, ezt követően közösen verset írnak az osztályban. Ez történhet kis csoportban, párban, vagy akár egyénileg is, de fontos, hogy tanári támogatással, majd a kompetenciák ellenőrzésére kerül sor. Ebben az esetben a versírás folyamatát a tanár támogathatja, valódi segítséget nyújthat a diákoknak, és úgy születik meg egy produktum az adott tananyaghoz vagy tartalmi részhez kapcsolódóan. Nézzük, hogy mi is a tükrözött osztályterem vázlatpontokba vagy mondatokba szedve. A tükrözött osztályterem egy olyan osztályterem, amelyben több idő van a tanár és a tanuló közötti kapcsolattartásra. A tükrözött osztályterem egy olyan tanulási környezet, amelyben a tanulók felelősséget vállalnak a saját tanulásukért. A tükrözött osztályterem egy olyan közeg, amelyben a pedagógus nem a tudás kizárólagos közvetítője, hanem a tanulók mellett sokkal inkább segítő, támogató szerepben jelenik meg. A tükrözött osztályterem az instruktív és a konstruktív modell együtteseként értelmezendő, egy olyan közeg, amelyben a hiányzó tanulók sem maradhatnak le. A tükrözött osztályterem a csoportalkotás egy módja, egy olyan megoldás, amely során a létrehozott tartalmak archiválhatóak és megőrizhetőek egyrészt a jövő számára, másrészt ismétlésképpen ezek visszakereshetőek, illetve hivatkozhatóak. A tükrözött osztályterem egy olyan közeg, amelyben, hogyha jól csináljuk, akkor minden tanuló örül a tanár személyének és személyes jelenlétének, vagyis ez egyfajta örömteli tevékenység lehet. Egy olyan közeg, ahol a tanulók a saját tempójukban haladhatnak, illetve nincsen a tudásnak olyan határa, amely kizárólag a pedagógus ismereteit jelenti. És a tükrözött osztályterem végül itt a felsorolás szerint egy olyan közeg, amelyben a jobban teljesítő tanulók ösztönözhetik a gyengébben teljesítő társaikat is, ez lehet tehetségfejlesztő, motiváló vagy felzárkóztató közeg is egyben. Nézzük, hogy mi nem a tükrözött osztályterem. A tükrözött osztályteremmel kapcsolatban számos tévképzet, illetve hiedelem is élhet, mint minden technológiai vagy módszertani újdonsággal kapcsolatban, ezért fontos tudatosítani, hogy mit nem jelent ez a módszer. A tükrözött osztályterem nem az online videó szinonimája. Az emberek többsége a tükrözött osztályterem esetében egy videóra gondol elsősorban, de sokszor elmarad a tanárral közös tényleges tevékenység, amely ennek a módszernek az egyik kulcs elemét jelenti, és ennek van a legnagyobb jelentősége. A tükrözött osztályterem nem egy olyan módszer, amelyben videó helyettesíti a tanárt. A tükrözött osztályterem nem egy online kurzus, illetve nem egy helyettesítő ötlet a tanórák multimédiás kiváltásához. A tükrözött osztályterem nem egy olyan módszer, amelyben a tanulók minden idejüket számítógép előtt ülve töltik, illetve nem egy olyan módszer, amelyben a tanulók csak önállóan dolgoznak, illetve elszemélytelenedik ezzel a kapcsolatuk egymás között. Miután megnéztük, hogy mi a tükrözött osztályterem, és mi nem tükrözött osztálytermi elemet jelent, vegyük sorra azt, hogy mik a tükrözött osztályterem IKT-s eszközei. Ezek szerencsére a legtöbb esetben a napi net használat miatt már elérhetőek, ilyenekre kell gondolni, mint internetkapcsolattal rendelkező számítógép, internetkapcsolattal rendelkező tablet vagy okostelefon. Szükség van egy e-mail fiókra, egy böngészőre, online szolgáltatások és programok körére, illetve ezek kimerülhetnek valamilyen irodai programcsomag körében is. Ezekre azért van szükség az utóbbi pontban, hogy a tananyaggal kapcsolatos produktumot valamilyen szolgáltatás program keretében létre tudják hozni a tanulók.
Nézzük meg a lépéseket, amelyek során végig kell haladnunk ahhoz, hogy tükrözött osztálytermünk legyen. Először is fontos, hogy úgymond legyünk láthatóak, és itt a zárójelben felsoroltam egy-két olyan alkalmazást, programot, platformot, amely keretet ad arra, hogy a tükrözött osztályteremnek legyen egy online felülete. Ilyenek lehetnek a különböző keretrendszerek, a különböző online felületek, weboldalak, blogok, WordPress felületek, Google Plus felületek, Facebook csoport, Google weboldal. Ezek a leggyakoribbak, amelyek többek számára ismerősek lehetnek. Ezt követően tegyük elérhetővé a videónkat vagy podcastünket. A későbbiek folyamán fogunk még arról beszélni, hogy a videó az milyen tartalmú és milyen szerkezetű lehet. Tegyünk elérhetővé megoldott példákat és mintafeladatokat, hogyha az adott feladat vagy tananyagrész úgy kívánja, illetve segíthetjük a tanulók munkáját azzal, hogyha tanácsokat és útmutatót adunk számukra az otthoni feldolgozáshoz kapcsolódóan. További lépéseink között nézzük, hogy a videóval, illetve a felülettel kapcsolatban mit szükséges még tudnunk. Hogyha kiválasztottunk egy felületet, akkor az alábbi lépéseink vannak még hátra. Meg kell szerkesztenünk, meg kell terveznünk egy kurzusfelületet, amely kurzusfelület, ahogy előbb említettem, lehet egy online közösség is. Fel kell osztanunk a kurzus vagy a tananyag tartalmát tanulási egységekre, illetve végig kell gondolnunk, hogy melyek azok az eszközök, melyek azok az elemek, amelyek a tanulás során használhatóak. Ezek a dokumentumok, képek, prezentációk, szkennelt, digitalizált fájlok vagy videók, illetve a feladatok leírását is érdemes előre bocsátani. A közzétett anyagok szempontjából fontos, hogy olyanok legyenek, amelyekből a tanulók egyénileg tudnak tanulni. Természetesen ez a tükrözött osztályteremnél nagyrészt otthon valósul meg, illetve, hogyha van elegendő időnk, akkor abban is gondolkodhatunk, hogy a tanulók is létrehozhatnak maguknak egy saját oldalt, amely később vagy szakmai portfólióként használható, vagy csak önmaguknak egy lenyomatot jelent. Egy olyan oldalra gondolok, ahova a saját fájljaikat gyűjtögethetik és publikálják. Ebben az esetben még az is elképzelhető, hogy verseny vagy játék is lehet a tanulók között, hogy bizonyos szempontok alapján kié a legjobb oldal. Hogyha a résztvevők számára, vagy a résztvevők szempontjából nézzük meg, hogy milyen előnyökkel szolgál ez a módszer, akkor a tanulókkal kezdhetjük. A tanulók számára azért jó ez, mert így egy helyen megtalálnak minden forrást a tananyaghoz kapcsolódóan, a tanár számára pedig azért lehet jó, mert a tanárok tudják, hogy a diákok mindig ugyanott kereshetik a közzétett anyagokat, így például nem kell attól félni, hogy valaki elveszíti a kiadott anyagot vagy fénymásolatot, illetve nem utolsó sorban a tanár folyamatosan bővítheti és frissítheti a közzétett forrásokat. Természetesen mások számára is előny lehet egy ilyen online felület, például más tanárok számára lehet előny, hiszen találhatnak olyan kiinduló, témafelvezető videókat, amelyeket a saját munkájuk során is eredményesen, hatékonyan tudnak használni. Nézzük meg, hogy a videók tervezésével kapcsolatban mit szükséges tudnunk. Először is érdemes felmérnünk azt, hogy az adott általunk tárgyalni kívánt témában milyen elemek állnak már készen rendelkezésre. Itt számos digitális tananyag, tár, videótár rendelkezésre áll, például a Khan Akadémiát ki lehet emelni ebből a szempontból, azonban természetesen magyar nyelvű ilyen gyűjtemények is elérhetőek, vagy hogyha nem találunk olyan anyagot, akkor mi bővíthetjük, gazdagíthatjuk ezt a gyűjteményt magyar nyelvű anyagokkal. Hogyha nem már kész videót szeretnénk, hanem saját videót szeretnénk, akkor nézzük meg, hogy milyen tanácsokra érdemes figyelni. Saját videó esetén érdemes úgy felépíteni a videó elemeket, hogy ezek ne legyenek túl hosszúak, inkább bontsuk ezeket kisebb elemekre, de természetesen ez függ a korosztálytól, illetve az adott témától is, amit beszeretnénk mutatni. Mindig lehetővé kell tenni, hogy egy adott videó részeiben is úgymond értelmes és követhető, lezárt egység legyen, ami önmagában is feldolgozható egységként kezelhető. A videónak mind
az előadó szempontjából, mint pedig a követhetőség szempontjából fontos, hogy témánál kell maradnia, és lehetőleg a nézők, a tanulók elkalandozását is meg kellene akadályozni, tehát mindenképpen biztosítani kell a témánál maradást, hogyha ez a rövidebb szakaszokra való bontással valósulhat meg, akkor olyan módon is tervezhetünk, gondolkodhatunk. Fontos, de ez talán túl triviális is, hogy minden olyan elemet, amely egy videó elkészítéséhez szükséges lehet, készítsünk elő. Itt gondolhatunk prezentációkra, szöveges dokumentumokra, linkekre, oldalakra egyaránt. A továbbiakban folytassuk a videó kivitelezésével. A videó kivitelezése folyamán során fontos, hogy kiválasszunk egy megfelelő programot, amely képernyőfelvételre is lehetőséget ad. Ez például lehet a Screencast-O-Matic, vagy lehet a Google Hangouts. Ezek esetében érdemes kiemelni, hogy van, amelyik programnál van időkorlát, tehát például az első linkkel szereplő program esetében 15 perces videókat vehetünk fel, amelyet ezt követően összevághatunk és tölthetünk fel egy adott oldalra. De a Google Hangouts-al ilyen korlát nincsen, és könnyedén fel tudunk venni képernyő részletes, hangos videókat együtt is. A videók megvalósítási lehetőségeiről pár szóban nézzük, hogy milyen alternatívák vannak arra, miről szólhat és hogyan valósulhat meg egy videó. Videó lehet egy PowerPoint, egy prezentáció magyarázata, mint jelen előadás esetében látható és követhető, amikor egy adott témáról kialakítunk egy prezentációt, majd ezt egy előadás keretében hanggal, magyarázattal kísérjük. Videó lehet egy weboldalon lévő navigálás magyarázata is felvétele, természetesen ezek a variációk attól függnek, hogy mi az adott témánk, mi az adott tantárgy, és mihez szeretnénk tananyagot biztosítani, de elképzelhető, hogy van olyan tanulási folyamat, egység, amely esetében egy weboldalon lévő navigálást szeretnénk rögzíteni, és hanggal alá támasztani, magyarázni. Elképzelhető más filmek szóbeli kommentálása, illetve ilyeténképpen történő bemutatása, elképzelhető Excelben számítás, képlet, magyarázata, a megfelelő cellák, függvények kiválasztása és beírása, annak felvétele, elképzelhető egy kísérlet magyarázata, egy szöveges dokumentum létrehozásának felvétele és magyarázata, illetve valamilyen speciális program használatának bemutatása is. A videó kivitelezéséhez kapcsolódóan fontos, hogy mikrofonra szükségünk lesz a hang rögzítéséhez. Ez lehet beépülő mikrofon és lehet külső csatlakoztatású mikrofon is. Lehetséges, hogyha még nem éltünk ilyen lehetőséggel, akkor többszöri próbálkozás is előfordulhat a megvalósítás során. Egyrészt a szokatlan körülmények miatt, másrészt lehet, hogy valami félbeszakítja a próbálkozásunkat, a videós felvételünket, vagy zajos a háttér, valamilyen külső körülmény megzavarja, félbeszakítja a felvételt. Nagyon fontos tudni, és tudatában lenni, hogy nem szükséges, hogy tökéletes legyen ez a videó, ahogyan az sem mindig tökéletes, például, ahogy egy tanteremben beszélünk vagy magyarázunk, hogyha valami nem világos a videók esetében, akkor a tükrözött osztályterem módszerén keretein belül van arra lehetőség, hogy erről szóban beszélgessünk, valamire visszakérdezzenek a tanulók, vagy valamit tisztázni tudjunk. A videók esetében a legfontosabb lépés az, hogy merjük megtenni az első lépést, és merjünk belevágni abba, hogy a videónkat hogyan tudjuk rögzíteni, illetve hogyan tudjuk közzétenni a diákok számára. A közzététellel kapcsolatban is hoztam néhány pontot itt a prezentációban. A videók elérhetővé tétele több megvalósítási mód szerint történhet. Ez lehet Google Hangouts keretében, amikor együtt veszünk föl egy képernyő részletet, vagy egy webkamerás képet, és azt hanggal kísérjük, de elképzelhető az is, hogy a PPT-t vagy prezentációt külön felvesszük, külön alámondunk hanggal valamilyen magyarázatot, és azt egy programmal összevágjuk, illetve képernyőkép és hang összevágása úgy szintén megvalósulhat. Közzétételi csatornának a YouTube vagy a Vimeo például jó csatorna lehet. A YouTube az egy
az egy közkedvelt megoldás, illetve az online felülethez csatlakozó résztvevőknek már van Google fiókja, tehát ehhez külön regisztráció sem szükséges. A YouTube-on ez egy kiváló közzétételi csatornaként jelenhet meg. A konvertálást zárójelben szerepeltetem itt a dián, mert nem biztos, hogy erre szükség van, azonban, hogyha mégis, akkor például a YouTube-on már nagyon könnyen érthetően, követhetően tudunk videókat összevágni, konvertálni, egy grafikus felületen ezeket meg tudjuk szerkeszteni. Fontos még 2 pont, a láthatóság és a hozzáférhetőség kérdésköre. A láthatóságról, a videók hozzáférhetőségéről mi döntünk, ez több körben jelenhet meg, ezek lehetnek nyilvános videók, egy adott kör számára közzétett videók, vagy pedig teljesen privát videók, amíg nem osztjuk meg egy adott csoporttal vagy közösséggel. A láthatóság és hozzáférhetőség mellett még a felhasználói jogokról érdemes szólnunk. Érdemes minden videó esetében megjelölni azt, hogy hogyan tudják mások felhasználni a videónkat. Itt a Creative Commons nevű szabályról vagy gyűjteményről érdemes tudnunk, amely szabályozza azt, hogy egy adott tartalom, egy adott digitális felületen található tartalmat hogyan tudnak mások kezelni, hogyan jelenhet meg, hogyan adhatják tovább, és hogyan használhatják az adott tartalmat. Hogyha a videó már elérhető, akkor felmerülhet kérdésként, hogy mit nyerhetünk ezzel, és vajon nem csak egy új forrás áll-e a tanulók rendelkezésére. Megnyugtató lehet a válasz, hogy nem csak egy új forrás áll a tanulók rendelkezésére, hanem, hogyha picit bővebben szeretnénk ezt kifejteni, akkor van egy olyan oldalunk, ahol a tananyaggal kapcsolatos információk megtalálhatóak, bármikor, illetve internet kapcsolattal bárhol elérhetőek. Van egy videónk, amely sokkal inkább támogatja a tanulói megértést és bevonódást, mint a szöveg alapú könyvek és a multimédiás elemek nélküli tananyagok, illetve azzal, hogy a tanulók már otthon felkészülnek egy adott tananyagrészből, tájékozottan, előzetes tudással érkeznek az órára, és a tükrözött osztályterem következő és egyben legizgalmasabb és legértékesebb szakasza kezdődhet meg ezáltal. Folytassuk a feldolgozás tanulói előnyeivel a prezentációt. A neveléstudományi kutatásoknak hála tudjuk, hogy a tanulás egy aktív folyamat, egy olyan tevékenység, amelyben a tanuló szerencsés esetben főszereplő, vagy amely folyamatban a tanulónak főszereplőnek kellene lennie. A tanuló számára tükrözött osztályterem keretében biztosítva van az autonóm tanulás lehetősége, biztosítva van az, hogy egy adott tananyagrész autonóm módon tanulhassanak. Ezen felül megvannak a további előnyei és a tanulók számára. A tanulóknak már van egy előzetes elképzelése arról, hogy mi zajlik majd az órán. Néhányukban esetleg már kérdések és kételyek is megfogalmazódnak, mielőtt a tanterembe lépnek, illetve pontosan fel fogják tudni tenni ezeket a kérdéseket a tananyaggal kapcsolatban. Néhányan esetleg már pontosan megértették a tananyagot, és elképzelhető, hogy másoknak is tudnak ebben a folyamatban segíteni. Sokkal könnyebb felvenni a tanulás ritmusát, az órába való bekapcsolódás is sokkal könnyebben megvalósulhat, mint hogyha úgymond nulláról indulna az osztály, és lassan érkeznének meg az első felismerésig. Hogyha olyan teremben zajlik az óra, ahol gépek is vannak, vagy mindenki saját gépet vihet, ami internet kapcsolattal használható, akkor a tanulók az órán is tudnak ismételni, hogyha valamit nem értettek, és a tanárnak nem kell az egész osztálynak elmondania, hogy mi volt az adott részben pontosan. A csoportmunka egy idő után rászoktathatja a tanulókat arra, hogy minden órára folyamatosan készüljenek, és ez akár játékokkal is összeköthető, például csoportok versenyezhetnek, játszhatnak egymással, amennyiben állandó csoportfelosztásban zajlik a munka. Lehet követni, hogy melyik csoport teljesített a legjobban egy adott tananyagrésznél, vagy a teljes fél évben, vagy akár a teljes tanévben. A hagyományos frontális tanulásszervezés esetén sokszor az egész osztály arra vár, hogy például egy tanuló választ kapjon egy adott kérdésére,
A tükrözött osztályterem esetében azonban emiatt nem kell az egész osztálynak várnia, hanem egyénileg is támogathatjuk a tanulókat kérdéseik, észrevételeik esetén. A tükrözött osztályterem keretében az iskolában átélhető és nem eltölthető az idő, illetve különböző kooperatív csoportmunkák találhatóak ki, amely természetesen jelentős mértékben függ a tanártól is, illetve a témától is. A feldolgozás tanári előnyeivel folytatjuk a sort. Itt elsősorban azt érdemes kiemelni, hogy a tanár számára is egy érdekes szakasz következik, egy addig nem használt módszer, hiszen a legkülönfélébb tanulásszervezési módokkal és módszerekkel élhet ebben a szakaszban, ez lehet differenciált tevékenység is. Ez egy kreatív folyamatot jelent, illetve biztosíthatjuk azt, hogy magunkkal visszük a tanterembe a feladatok egyéni megoldásának lehetőségét, a feladatok kifejtését és a tartalmak belsővé tételének támogatási lehetőségét. A frontális órák aránya csökken, és a tanári kizárólagosság is így folyamatosan csökkenhet. A konkrét probléma megoldás a tanulók feladata. Gyakran a tanulókkal csak az órán azt tudjuk megbeszélni, hogy egy adott helyzetet, problémát, feladatot hogyan lehetne megoldani. A tükrözött osztályteremben azonban konkrét probléma megoldásra is van idő, amely a tanulók feladata lehet. Különböző kooperatív csoportmunkák találhatóak ki, ez szerepelt a tanulói előnyöknél is, de itt is megemlítem, hogy akkor ez fontos, kiemelendő, de ez mindig az adott témától és tanártól is függ. Hogyha egy tükrözött osztálytermi kurzust szeretnénk modellezni, itt egy alapvető szerzőpáros szakirodalom látható Bergman és Sams alapján, akkor az alábbiakat mondhatjuk. A fél év vagy tanév elején egy online felület kialakítására lesz szükségünk, ehhez egy választott platformot kell találnunk. A heti óraszám függvényében eldönthetjük, hogy 1 óra otthoni videó legyen, és az azt követő az órai feladat, vagy pedig például hétvégén legyen elérhető a videó, és az azt követő 2 alkalom szóljon a feldolgozásról. A csoportok beosztása a feladattípusok közös megegyezés alapján alakítható ki, illetve fontos, hogy az értékelésnek is motiválónak kell lennie, ez nem veheti el, nem ronthatja el a tanulók lelkesedését, hogyha esetleg valamit nem tudnak. Hogyha a tükrözött osztályteremhez kapcsolódóan ilyen úgymond gyakran ismételt kérdéseket kellene megfogalmaznunk, akkor ez egy ilyen kérdéssel kezdődhet, hogy vannak-e kutatások a tükrözött osztályterem módszerének eredményességéről. Itt egy szerzőpáros 2010-es tanulmányát idézném, amely a Kán Akadémia és a tükrözött osztályterem összekötésének eredményeit írta le matematika tantárgyhoz kapcsolódóan. Azt az eredményt kapták, hogy az alacsony és a közepes teljesítmény először 13% volt hagyományos osztálytermi környezetben, majd ez lecsökkent 3%-ra. A tanulók 75%-a jobban szerette a közös időt megbeszélésre szánni, mint frontális tanítás keretében tanulni, és sokkal jobban sikerült a tanulók bevonódását segíteni, támogatni, illetve motiválóbb volt ez a tanulók számára. Egy másik szakirodalom alapján, ami 2011-ből származik, 2 osztályt mértek fel hagyományos, illetve tükrözött osztályteremben. A hagyományos esetben 41 pontot szereztek a tanulók átlagosan, míg a tükrözött osztályterem módszerével ugyanarra a kérdéssorra magasabb pontszámot értek el. Nincsenek még úgymond milliós adatok és nagyon nagy adataink, eredményeink arra vonatkozóan, hogy mennyire eredményes ez a módszer, de azt biztosan elmondhatjuk, hogy a tanulók bevonódását segíti, támogatja, illetve motiváló így tanulni a tanulók számára ezzel a módszerrel. Hogyha gyakran ismételt kérdésekkel folytatjuk, akkor olyan kérdéseket és arra adható válaszokat fogunk látni, amelyek biztos, hogy többekben felmerültek már a témáról való gondolkodás során. A következő az egy ilyen kérdés lenne, hogyha nem nézik meg a videót a tanulók, akkor mi történik.
ez egy fontos pont. Alapvető fontosságú, hogy a tanulók a videót megnézzék. Fel kell mérni, hogy erre mindenkinek valamilyen módon van-e lehetősége, illetve erre tudunk-e megoldást találni. Következő ilyen kérdés lehet, hogy nem baj-e, hogy még több otthoni feladatot adunk a tanulók számára. Erre megnyugtató válasz lehet az, hogy bele kell gondolni, hogy az egyedül megoldható vagy megoldhatatlan feladatokkal szemben mennyivel könnyebb egy videó és források alapján tanulni a tanulóknak. Így az otthoni munka a hagyományoshoz képest élvezetesebb, kevésbé fáradtságos és könnyebb, hasznosabb lehet a tanulási tevékenység szempontjából. Következő ilyen kételj, dilemma lehet, hogy nem biztos, hogy egy videó önmagában javíthatja a minőséget. Valóban, ez nem biztosítja önmagában. Fontos, hogy a tükrözött osztályteremben a videó nem csak egy forrás, és megfelelő tervezés, előkészítés és lépések alapján jól kell tudni csinálni, megvalósítani ezt a módszert és ezt a keretet. És egy következő kérdés, ami ezen a dián az utolsó, hogy nem növeli-e a digitális szakadékot a tükrözött osztályterem módszere. Erre azt a választ adhatjuk, hogy éppen a tanításban használható lehetőségeknek kellene utolérnie a szabadidős technológiai használatot, mint fordítva, vagyis jelenleg a szabadidőben gyakoribb a netes tevékenység, mint a tanuláshoz kapcsolódóan. És akkor a prezentációt különböző tények, előnyök és hátrányok megfogalmazásával szeretném zárni, kezdve ezt a sort a tényekkel. A tények között érdemes megemlítenünk, hogy van egyfajta szokásunk a hagyományos osztálytermi tanítási és tanulási folyamattal kapcsolatban, ebből kiindulva először nehezen mehet az átállás egy új módszerre. Az iskola a sok esetben egyenlő a frontális tanítással, a feleléssel, a dolgozatokkal, a ZH-kkal, és azzal, hogy a tanulók alapvetően passzívan figyelik, tanulják az új tananyagot. Hogyha más tanárok nem így csinálják körülöttünk, ilyen módszerrel, akkor nehezebb a kivitelezés, nagyobb lehet az ellentét, és ez az online felületünkön egy kolléga megjegyzésében is megjelent. Azt írta, hogy másokat is meg kell nyerni ahhoz, hogy jól tudjunk közösen dolgozni ebben a módszerben, főleg, hogyha egy tantárgyat többen tanítunk együtt. Sok idő szükséges a pontos tervezéshez, a tükrözött osztályterem végiggondolásához. Ez főleg az első szakaszban igaz, amikor jóval több időre van szükségünk, mint a megszokott módon való tanítás során. És nem utolsó sorban fontos kiemelni, hogy a digitális kompetenciáinkra is szükség van, anélkül az elején csak külső segítségkéréssel működhet egy-egy ilyen megvalósítási lépéssor. Hogyha előnyökről és hátrányokról beszélünk, akkor azt is az előnyökkel kezdve azt mondhatjuk, hogy az iskolai idő a valódi élményekre épül, illetve a kompetenciák fejlesztésére a tükrözött osztályterem módszerével. Több időnk van a tanulók megismerésére, illetve a velük való kommunikációra, így ez is változik. A nehezebben haladó tanulók támogatására is több időnk jut, a jobban teljesítők segíteni tudnak a gyengébben haladó tanulóknak, differenciált munkára is lehetőségünk van, ami szintén az előnyök között sorolható, illetve sokszor nem csak a tanulók tanulhatnak a videóból, hanem szülők, más intézmények tanulói vagy kollégái is, illetve ez egy költséghatékony megoldást jelent, a videók felvétele és elérhetővé tétele nem jelent különösebb akadályt. És akkor így egy picit derűsen, mosolygósan fejezve be a prezentációt, hátrányok között én annyit írtam föl, hogy függőséget okozhat, úgymond, hogyha egyszer kipróbáltuk és elnyerte a tanulók tetszését, akkor már nehezen térhetünk vissza az ő körükben a hagyományos tanulásszervezési módokhoz. És akkor itt két irodalmat soroltam még fel a prezentációban, de folyamatosan bővítjük azoknak a forrásoknak a sorát is, amelyek a tükrözött osztályteremhez kapcsolódnak. Ezeket belinkeltem önöknek az online felületünkre, amelyek között több tanulmány, cikk,
prezentáció, videó, illetve blogbejegyzés is olvasható. Itt a prezentáció végén egy angol alapvető irodalmat, illetve egy olasz tükrözött osztályteremmel kapcsolatos alapvető irodalmat tettem önöknek elérhetővé. És akkor én ezen a ponton szeretném megköszönni kitartó és megtisztelő, érdeklődő figyelmüket. Bízom abban, hogy a prezentáció keretében sikerült olyan ismereteket, információkat átadni, amely bővítette az eddigi tudásukat a tükrözött osztályteremmel kapcsolatosan, és János előadásához hasonlóan én is biztatom önöket arra, hogy az online felületen folytassuk a közös gondolkodást. Nyugodtan kérdezzenek, kritizálják a módszert, tegyenek fel kérdéseket, fogalmazzanak meg kételyeket, dilemmákat, vagy egyszerűen csak osszák meg a gondolataikat, véleményüket, akár olyan szempontból, hogy szeretnének ezen az úton elindulni és a módszert kipróbálni a gyakorlatban, akár pedig bármilyen más szempontból, ami a témához kapcsolódik, örömmel fogadjuk a megjegyzéseiket és gondolataikat. 2 nap múlva, holnap után, szerdán egy offline szakmai műhely kerül megrendezésre a Tempus Közalapítvány épületében. Erről, aki arra jelentkezett, kapott írásban tájékoztatót, úgyhogy bízunk abban, hogy az a szakmai műhely még inkább segít a gyakorlat során is megérteni, megvalósítani a tükrözött osztályterem módszerét, és azon a napon még egy olyan műhellyel, egy olyan szakmai találkozóval, illetve ott szerzett ismeretekkel gazdagodhatnak, ami a jövőben támogatja önöket a módszer eredményes alkalmazásában. Nagyon szépen köszönöm kitartó figyelmüket!